Coco Chanel minden idők legmeghatározóbb divatikonja volt, aki puszta megjelenésével elképesztő módon tudta a saját igényei szerint alakítani a modern női divatot. Szinte minden volt már. Énekes, színésznő, divattervező, de még náci kém is. Ebben a videóban most az ő nem hétköznapi életútját ismerhetitek meg. Tartsatok velem! Gabrielle Bonheur Chanel 1883. augusztus 19-én született a franciaországi Saumurben. Az édesapját Albert Chanelnek hívták és vándorkereskedőként dolgozott, míg édesanyja Jeanne Duval varrónőként keresett némi pénzt. Szűkös anyagi helyzetük miatt a Chanel gyerekek szerény körülmények között nőttek fel. A születési anyakönyvi kivonatában írták el a lány vezeték nevét, lehagyták a közepéből az S betűt, így innen ered a ma általunk ismert Chanel név. Édesanyja rövidesen meghalt gümőkorban, édesapja pedig úgy döntött, hogy kiadja a kezéből a gyerekek nevelését. A Chanel gyerekek így szülő nélkül maradtak Franciaországban. A kis Gabrielle még csak 12 éves volt, amikor ez történt. Lánytestvéreivel az Abazzini ciszterciek árvaházába került, míg két fiútestvére szociális munkásokként kezdtek dolgozni egy tanyán. Gabrielle a későbbi interjúiban úgy szépítette ki a történetet, hogy édesapja Amerikába utazott szerencsét próbálni, és amiatt kellett árvaházban felnőnie. 18 éves korára a Mouliny Notre Dame intézetbe helyezték át, ahol megtanulta a varrónői szakma minden titkát. 1903-tól már hivatalosan is varrónőként dolgozott, babaruhákat és kelengyéket készített a Maison Grand-Père-nél, valamint vállalt ruhaszabói állást is. 1908-ban felhagyott a munkával és úgy döntött, hogy a Vichyben élő nagybácsikájához utazik. Eldöntötte, hogy a színjátszásban próbálja ki magát, így eleinte háttérszereplőként tűnt fel egy társulatnál, kávézókban előadott darabokban. Az egyik legismertebb háttérszerepe a La Rotonde című darabban volt. Néhány hónappal később énekes szerepeket is vállalt, de előfordult olyan is, hogy a kávézókban sanzonokkal szórakoztatta a vendégeket. A legismertebb dal, amivel aztán ismertté vált, a Kit látott Coco a Trocadéróban címet kapta. Innentől Gabrielle Chanelt mindenki Cocónak szólította. Későbbi interjúiban természetesen azt állította, hogy ezt a becenevet az apja adta neki, de ez nagy valószínűséggel nem igaz. Coco Chanel szeretett a maga személye köré hangzatos történeteket, legendákat szőni. A színpadi szereplés nagyon rövid ideig tartó szórakozás volt, amiről később belátta, hogy nem egy olyan lehetőség, amiben komoly karriert futhatna be, így visszatért Moulinba. Az előadói tevékenysége nyomán rengeteg jómódú udvarló rajongta körbe. Moulinban megismerkedett Etienne Balzannal, a korszak egyik vagyonos hivatalnokával, aki megismertette elég könnyedén vele a francia társadalom felsőbb rétegeit és azok szokásait, valamint azt is, hogy ezekben a körökben hogyan illik viselkedni. Balzan a korábbi partnerét és kísérőjét, a híres francia kurtizánt, Emilienne d'Alencont így cserélte le Coco Chanelre. Kapcsolatuk mindössze néhány hónapig tartott. Coco az ő társaságából ismerte meg Arthur Capelt, aki egy angol bankár fia volt. Pólójátékos volt és meglehetősen gazdag. A nő Arthurt csak Boynak szólította, sokak szerint ő lehetett az első szerelme, ugyanakkor ő volt Coco legközismertebb szeretője és egyben a múzsája. Capel az első világháborúban jelentős vagyonra tett szert úgy, hogy vállalkozóként a szénszállításban igyekezett érvényesülni. A felhalmozott vagyona egy részét egy saját lovaspóló csapat fenntartására fektette be. Coco annyira szerette őt, hogy 1909-ben felhagyott miatta véglegesen az énekléssel, és Párizsba költözött vele. Arthur Capel pénzt adott Cocónak ahhoz, hogy a nő megvehesse Etienne Balzan párizsi garzon lakását a Boulevard Malherbe-ben. Így nyitott magának egy kalapkészítő műhelyt, majd 1910-ben megnyithatta az első üzletét, aminek neve Chanel Mode lett. A Cambon utca 21 szám alatt helyezkedett el a bolt, ami gyakorlatilag a törzshelye volt a francia társadalom eleganciát és luxust kedvelő felső rétegei számára. A biznisz azonnal fellendült. 1913-ban újabb boltot nyitott Deauville-ben, ahol nagy sikert aratott a Chanel-féle Matróz Blues. Itt kezdett dolgozni a lánytestvére Antoinette, valamint anyai nagynénje Augustine, akik közösen kezdték építeni a marketinget, majd Coco 1915-ben Biarritzban is boltot nyitott, ami közel volt a spanyol határhoz. Coco Chanel kalapjai voltak elsősorban nagyon népszerűek, így 1918-ban Párizsban a Cambon utca 31-es szám alatt egy újabb boltot nyitott, ami felszereltségét tekintve a mai butik elődje volt már.
A kalapok és a ruhák mellé itt már ékszereket és szépségápolási termékeket is lehetett vásárolni. A butik helyezkedett el a földszinten, az első emeleten a ruhákat lehetett megcsodálni, a második emeleten pedig Coco Chanel saját lakása volt, ahol a híres német divattervező Karl Lagerfeld lázasan dolgozott az újabb ruhákon. 1918-ban románca Arthur Capellel véget ért, habár a kapcsolatot tartották egymással. A férfi rá egy évre feleségül vett egy angol arisztokrata hölgyet, azonban nagyon korán elragadta Arthurt a halál, amikor súlyos autóból esett érte. A veszteséget Coco nehezen dolgozta fel. Egyes szóbeszédek szerint a baleset helyszínére épített emlékművet a fiatal divattervezőnő rendelte meg. 1919-től Coco Chanel hivatalosan is a haute couture, vagyis az egyedi tervezésű ruhák szakértője, és márkája ennek a piacnak az egyik éllovasa lett. 1920-ban ismerte meg az orosz zeneszerzőt, Igor Stravinskijt, aki Szovjet-Oroszországból menekült a családjával Franciaországba. Egy ideig Coco Chanel párizsi lakásán éltek. A divattervezőnő belehaborodott Stravinskijba, azonban kapcsolatuk meglehetősen rövidnek és inkább alkalminak bizonyult. 1921-ben ismerte meg Coco a korszak egyik legkiválóbb parfümkészítőjét, Ernest Beut, amikor éppen a francia rivierán nyaralt. A hölgynek egy különleges kérése volt Ernesthez, aki rendkívül híres szakembernek számított a korszakban, hogy készítsen számára egy egyedi parfümöt, aminek az illata mesterséges, tehát nincs még egy olyan belőle. Ez azért volt furcsa kérés, mert a korszakban szinte minden parfüm illatának az alapvető összetétele a virágillatokból eredt. Ernest Beut, mint vegyész, kiváló lehetőséget látott abban, hogy ennek a kemény kihívásnak igyekezzen eleget tenni. Ernest ugyanis az aldehidekkel már korábban is kísérletezett, Coco pedig beleegyezett, hogy néhány mintát kipróbálna. 1916-tól Chanel már intim viszonyt folytatott az emigráns Dmitri Pavlovics Romanov orosz nagyherceggel, aki bátorkodott megrajzolni Coco tervezett parfümjének üvegflakonját. A dologban a komédia abban rejlett, hogy az orosz nagyherceg a cári testőrség vodkás üvegét rajzolta le. A parfüm flakonjának történetéhez egy másik eredet történet is tartozik, miszerint Arthur Capel pipere tartó flakonjának alakjáról lett mintázva, vagy az ő általa nagyon szeretett whisky üvegének alakját vették át. Coco Chanel a tesztelés után az 5. mintát választotta a sorban végül a végleges terméknek, mivel az volt a szerencse száma. Nem véletlen, hogy a parfüm neve is Chanel No. 5 lett. A névválasztás meglehetősen tudatosra sikeredett. A parfümöt egy új kollekcióval kívánta piacra dobni, az 5. hónap 5. napján, vagyis május 5-én. Ennek érdekében 1922-ben megállapodott a Wertheimer fivérekkel arról, hogy ők gyárthatják és forgalmazhatják az ő nevével ellátott parfümöt. Wertheimerék azonban a parfüm után a bevétel 90%-át eltették, míg Coco csak a neve után kapott minden üveg után 10% részesedést. 1923-ban Coco igen élesen beleállt abba, hogy a nőknek parfümre van szüksége. Ezzel olyan divathullámot indított el, hogy innentől minden divatháznak elő kellett trukkolnia egy saját parfümtermékkel, ha tartani akarták a lépést a fogyasztói elvárásokkal. Coco az élete nagy részét nem a családtagjaival, hanem az általa gondosan megválogatott és lehetőleg ismert személyiségekből összeverbuválódott barátaival töltötte. Ilyen közeli barát volt Igor Stravinskij orosz zeneszerző, Paul Morand író, Pablo Picasso, vagy éppen Salvador Dali. 1924-ben saját fantázia ékszereket készítetett és tervezett. Etienne de Beaumont és Fulco de Verdura ékszerkészítők is segítették a munkáját. Chanel által váltak népszerűvé a hosszú, hamis gyöngyfüzérek, de különféle karpereceket és melltűket is értékesített, amik gyémántból, rubinból vagy strassból készültek. 1923-ban ismerte meg egy angliai útja során az angol politikai élet nagy alakjait. Személyesen találkozott az angol királyi család tagjaival, de még több politikussal, köztük Winston Churchill-lel. Onnantól 6 évig barátnője volt Hugh Grosvenornak, Westminster akkori hercegének. Az ő jóvoltából járhatott 1928-ban Skóciában, ahonnan ihletet merítette a tweed kosztümök elkészítéséhez. Westminster hercege köztudottan antiszemita volt és meglehetősen homofób. Ezekben a témákban Coco is erősen osztotta a kedvese nézetét. Erősen bírálta a leszbikusokat, de különösen azokat a queereket, akik mindenképpen nőkre akartak hasonlítani. A Chanel divatmárka sikerét az is bearanyozta, hogy a névadója egy meglehetősen különc nőnek számított. Haját rövidebbre vágatta, rendszeresen bő, kényelmes öltözékekben járt, és ez gyakran nadrágot vett fel, a bőre a rendszeres napozástól mindig lebarnult, a fűzőt fel se volt hajlandó venni. Coco Chanel ruhamárkája egyet jelentett a kényelemmel és az eleganciával.
Az amerikai és az európai nők ezért is voltak oda a kollekcióiért. Coco az éllovasa volt annak az elgondolásnak, miszerint a fűzőt és a többi derékleszorító megoldásokat el kellene vetni, mert az többet árt egy hölgy egészségének, mint hogy használna. Ez a szemlélet meglehetősen új iránynak számított. Coco Chanel példáját a többi nagy divatáruház is átvette, és próbáltak lépést tartani vele. A divatlapok szinte első kézből akartak értesülni Coco Chanel legújabb divat kollekcióiról, és azokat minél szélesebb érdeklődő vásárló közönséggel megosztani. Párizsban a Chanel-féle jersey kosztümök, amik saját kardigánhoz hasonlatos felső résszel rendelkeztek, már az akkori divat hóbort részét képezték. 1926-ban Coco bemutatta a kis feketének becézett ruhát, ami átütő sikert hozott számára. Ez a kis fekete kollekcióhoz tartozott még egy esőkabát, valamint egy aranyozott gombokkal ellátott blézer. Anyagát tekintve pedig minőségben vetekedett a férfiak elegáns megjelenésű kollekcióinak minőségével. Az újságírók úgy emlegették ezt a sötét öltözéket, mint a modern női egyenruhát. Ebben az időszakban fejezte be ráadásul intim viszonyát Pierre Reverdy francia költővel, akivel még vagy 40 évig jó barátságot ápolt. 1927-ben Westminster hercege vett egy parcellányi földet Coco Chanelnek a francia rivierán, ahova építetett egy villát. A beltere pontosan úgy lett elrendezve, mint ahogyan kinézett Chanel idejében az árvaház, ahol felnőtt. A herceggel rövidesen megszakadt a kapcsolata, mivel Coco Chanel soha nem akart elköteleződni, nem akart feleség lenni. Coco nagy barátnőre tett szert Missia Serre személyében, aki a művészek nagy mecénása volt a korszakban és saját szalont is működtetett Párizsban. Közösen hódoltak szenvedélyüknek, a drogoknak. Coco miatta lett morfinfüggő, szinte minden nap ellátta magát egy kellő adaggal, hogy elérje azt a szükséges állapotot, amitől jól érzi magát. A rossz nyelvek szerint azért volt Coco a beceneve, mert ő szervezte Párizs legdurvább kokainpartijait. Az 1930-as évek elején a Westminster hercegével véget érő románc közepette nem tudott újat mutatni különösebben az üzletek kínálatában. Még a nagyon szeretett kis fekete ruhából sem tudott újat mutatni. Ez azért lehetett, mert Coco Chanel üzletében a kínálat tervezése és azok értékesítése nagyban függeni kezdett a divatdiktátor érzelmi állapotától. Ha nem érezte jól magát, akkor a kollekciói túlontúl egyszerűek lettek. Innentől Coco ezt is igyekezte beépíteni, főleg a védjegyébe. A kevesebb, néha több. 1931-ben Coco találkozott Monte Carloban Samuel Goldwyn-nel, aki felkérte, hogy Hollywoodban amerikai filmekhez segítsen olyan ruhákat készíteni, amikbe beöltöztethetnék a színésznőket. Chanel, habár elvállalt több ilyen filmet is, végül csalódottan távozott az amerikai filmipar központjából, mivel szerinte az amerikai filmeseknek fogalma sincs a divatról, és rendkívül gyerekesen viselkednek. Innentől a Chanel márka francia filmekben bukkant fel. 1932-ben Coco azzal robbantott nagyot, hogy olyan ékszereket terveztetett meg, amiken a gyémántokat platinára dolgozták rá. Ez a nagy gazdasági válság idején meglehetősen extravagáns és nagyon hivalkodó megoldás volt, amivel megint magára vonta a nemzetközi sajtó figyelmét. Már 4000 női alkalmazottat foglalkoztatott 1935-ben, a Rue Cambonon már 5 lakással rendelkezett és évente nagyjából 28 000 modellt adott el. Az 1930-as évek elején különösen erős vonzalom fűzte őt Paul Iribe francia illusztrátorhoz, festőhöz, aki 1935-ben váratlanul meghalt. A férfi különösen nagy hatással volt Coco politikai nézeteire, hiszen Iribe francia ultranacionalista volt, és erős antiszemita gondolatait havonta még publikálta is a Le Témoin újságban, amit Coco Chanel finanszírozott. Iribe halála után 1936-tól Coco egy baloldali újságot támogatott, ami a szöges ellenkezőjét fejtette ki mindannak, amit a hölgy előző szeretője fejtegetett. Ez volt a Futur magazin. Az 1930-as évek végén Coco Chanel üzleti riválisa Elsa Schiaparelli volt, aki a hollywoodi filmpremiereken a színésznőknek a saját újdonságot nyújtó ruháit adhatta oda a rendezvény erejéig. A hölgy így az amerikai sikert magának zsebelte be, Coco pedig rájött arra, hogy ide már az egyszerűség és a kényelem kevés lesz, mutatósabb ruhákra van szükség. 1939-ben a Chanel divatház és a hozzátartozó varroda bezárt. Coco Chanel a II. Világháború kitörésére hivatkozva fejezte ki azt, hogy ez az idő, amit élnek, nem alkalmas arra, hogy divatot teremtsen. A döntése miatt a 4000 női alkalmazottja munkanélkülivé vált. Egyes vélekedések szerint így akart bosszút állni azokon a Chanel alkalmazottakon, akik még 1936-ban magasabb bérekért tüntettek és aktívan részt vettek az országos általános sztrájkon a munkakörülmények javítása érdekében. A divatszalon bezárása után Coco nem rejtette véka alá politikai nézeteit sem. Kijelentette, hogy szerinte a zsidók tehetnek mindenről,
A bolsevik Szovjetunió miatt teszik tönkre az európai gazdaságot és okoznak háborút. Coco Chanel Franciaország német megszállása alatt a párizsi Hotel Ritz-ben lakott. Az épületről köztudott volt, hogy a kirendelt német főtisztek központjaként és általános tartózkodási helyeként szolgált. Itt szeretett bele báró Hans Günther von Dinklageba. Coco pontosan tudta, hogy a nácik miatt Franciaországban az elsődleges belső ellenség, akitől erőszakos úton is hajlandók megszabadulni, azok a zsidók voltak. Chanel így benyújtott egy árja petíciót, amiben a Chanel No. 5 parfüm minden monetáris jogát magának akarta tudni. Ugyanis meggyőződése volt, hogy a Parfüm Chanel üzletvezetői és tulajdonosai, a Wertheimer fivérek szándékosan meglopják őt. Az már csak habatortán, hogy a cégvezető testvérek zsidók voltak. Az árja petíció alapján Coco Chanel a korábbi megállapodás legalitása ellenére azzal vádolta a Wertheimeréket, hogy ellopták tőle a parfüm tulajdoni jogát. Így 1940-től a nácik a zsidó törvények érvénybe léptetésén túl Wertheimeréket erőszakkal leváltották a Parfüm Chanel éléről, és egy keresztény francia üzletembernek, Félix Amiotnak adták át az üzletvezetését. Kevesen tudják róla, de Coco Chanel náci ügynök volt a német megszállástól kezdve. Westminster álnéven saját ügynöki azonosítószámmal rendelkezve aktív szolgálatot látott el 1941-től, és kizárólag Walter Schellenberg tábornoknak dolgozott, aki a Sicherheitsdienst vezetője és a német katonai hírszerző kémhálózatnak, az Abwehrnek a főnöke volt Berlinben. Az ügynöki fedőneve alapján sejthető, hogy a németek tudtak az angol kapcsolatairól. A Párizsban élő franciák számára is nagy port kavart, hogy a német megszállás kezdetén mindenféle bajós előjel megvárása nélkül Coco Chanel már a Hotel Ritz-ben várta a megszállókat, mintha tudta volna, hogy ott lesznek. A német tisztektől menedéket kapott a hotelben, ráadásul beleszeretett von Dinklage báróba, aki a német nagykövetségen dolgozott, de a gestapo alá volt beosztva. Chanel a saját boltja bezárását hazafias tettként próbálta eladni a párizsiaknak, azonban amint híre ment annak, hogy a Hotel Ritz-ben van a német főtisztekkel, a város lakói tudtak már róla, hogy egész biztosan kollaborál a nácikkal. Miközben Franciaországban több helyen is a lakosság büntette a nőket a német katonákkal való összemelegedésért, kollaborációért, addig Coco Chanel a német katonák biztonságában maradhatott a hotel falai között, és csak akkor ment bárhova is, ha arra utasították. De vajon mi is volt a feladata a divatdiktátornak? Egy konkrét hadműveletben volt szerepe. A náci Németországnak szándékában állt megszállni Spanyolország fővárosát, Madridot. Az Abwehr megbízásából Coco Chanel 1943-ban ellátogatott a városba, ahol próbálta meggyőzni Spanyolország brit nagykövetét, Sir Samuel Hoare-t arról, hogy mint Winston Churchill brit miniszterelnök barátja, szeretne kezdeményezni egy lehetséges tárgyalás megvalósulását a németek megadásáról. Ez volt az Operáció Model Hut, vagyis a Modell Kalaphadművelet, aminek keretében Coco Chanel valójában Walter Schellenberg üzenetét tolmácsolta Churchillnek, hogy Németországot előkészítsék egy békeszerződésre külön a britekkel. Azért, hogy Coco szándékai nehezen legyenek felderíthetők egészen a brit nagykövettől való tárgyalásig, így az elbocsátott alkalmazottai közül is beszerveztek embereket, akik elkísérték őt az útra. Az egyik nő, Vera Lombardi csak azért vállalta az utat, mert a németek a leszbikusságával zsarolták, és azzal, hogy gyengéd érzelmeket táplál Coco felé. A nő végig azt hitte, hogy üzleti úton vannak német utasításra, még Coco pedig készült elvégezni a valódi feladatot. A gond csak az volt, hogy a brit hírszerzés a Madridba érkezésükkor hamar felderítette, hogy Coco Chanel és társasága mind náci kémek. 1944. szeptemberében a Szabad Francia Tisztogató Bizottság a szövetségesek megérkezésével Coco Chanelt kihallgatták, és mivel nem találtak bizonyítékot arra, hogy ő náci kollaboráns lett volna, így elengedték. A lakosság körében viszont annak tekintették többen is az akkori szeretője, Hans Günther von Dinklage miatt. 1945-ben Svájcba menekült, és Szent Moritzban telepedett le. Ott találkozott újra Paul Morannal, akinek beszámolt részletesen az eddigi életéről, mióta nem látták egymást. Coco Chanelnek gondot jelentett, hogy a II. Világháború után a Parfüm Chanel vezetését megint Pierre Wertheimer látta el. A férfi a náci megszállás alatt kapott sérelmeit végül bíróság elé vitte. Coco Chanel 1947-ben perben nyert Pierre Wertheimer ellen a Chanel parfümök ügyében. Coco így nem csak visszamenőleg is megkapta azt a részesedést, amit hiányolt, hanem a II. Világháború alatt szerzett teljes bevételen túl Pierre Wertheimernek kellett fizetnie Chanel valamennyi napi kiadásait élete végéig. Ezzel Coco Chanel lett a korszak leggazdagabb nője. A nürnbergi per során kiállt Walter Schellenberg mellett, a tábornok halálával pedig ő állta még a temetés költségeit is. 1953-ban eladta a francia rivierán levő villáját,
majd a Pierre Wertheimertől kapott pénzből újra megnyitotta a műhelyét 1954-ben, és új kollekciót is bemutatott az érdeklődőknek, azonban a kritikusok nem tartották nagyra a Chanel divatmárka visszatérését. 1955-ben Coco azonban bemutatta a láncos teppeltáska ma is ismert változatát, valamint a Chanel első férfi parfümét. Coco Chanel újbóli ragyogásához jelentős mértékben hozzátett, hogy egy interjúban Marilyn Monroe, a híres amerikai színésznő és popikon úgy nyilatkozott, ha kimegy otthonról jól érezni magát, akkor először befújja magát Chanel parfümmel. Amennyire a divatvilág új irányai elhaladtak mellette, még akadtak bőven tisztelői, akik szerint Coco Chanel a II. Világháború előtti divat szépségeit beépítette a háború utáni divatba, és igazította az akkori igényekhez a modellkínálatot. Coco Chanel az utolsó éveiben rendkívül nehéz esetté vált az alkalmazottai számára. Rendszeresen zsarnoki kijelentéseivel igyekezte megnehezíteni mindenki munkáját. Ennek azonban pusztán csak egyetlen oka volt. Rettenetesen magányos lett. A férfiak már nem kapkodtak utána, megöregedett. Az utolsó napja a megszokott napi rutinja szerint ment, azonban rettenetesen fáradtnak és betegnek érezte magát. Hagyott hátra egy utolsó üzenetet, amiben azt jelezte, hogy meg fog halni. Rá másnapra, 1971. január 10-én hunyt el, 87 évesen. A párizsi Hotel Ritzben, ahol már 30 éve lakott, kisebb megszakításokkal. A svájci Lausanne-ban helyezték örök nyugalomra. Halála után Franciaország a saját halottjaként akarta számon tartani, és Franciaország First Lady-je, May Pompidou egy nemzeti emlékművet akart állítatni a tiszteletére. Ezután láttak napvilágot a II. Világháború alatt készült dokumentumok, amik igazolták, hogy Coco Chanel tényleg náci kollaboráns volt. Habár politikai nézetei és a II. Világháborús tettei valóban elítélendők, a divattörténet szempontjából egy megkerülhetetlen történelmi személyiség, akinek a kollekciói a mai napig hatással vannak az emberek öltözködésére, ízlésére, a divat alakulására. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz el fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor ezt a YouTube csatorna tagsági feladatén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!